Üdvözletem! Csütörtök, úgyhogy flaszterezünk egy jót, méghozzá Szalai Szabolcsal a Jövő TV-től. Köszöntöm a nézőket. Illetve Green Balázs kollégával, a Magyar Hang kiváló riporterével. Jó napot! Na most össze fogom nektek foglalni a budapesti helyzetet. Írtam erről egy mondatot, nem önállóan, megmondom őszintén, mert hogy egy kicsit nyúltam a TV2-től, meg segítséget szedtem a kormánypárti ilyen harci publicistáktól is, úgyhogy, de szerintem jó lett. Ez így hangzik, azt mondja, bő fél év alatt Budapest a megsemmisülés szélére érkezett, Karácsony Gergely alkalmatlan, sőt a Lánchíddal lassan bűncselekményt követel, ezt a TV2 mondta, ez állat, nem? De megérdemlik a budapestiek, akik leváltották Tallóst, aki teli kasszával hagyta hátra a virágzó, mára azonban szétlopott, lerohasztott fővárost. Na, mennék vissza a nerven a száraz edzést. Na, szóval komolyra fordítva, hogy elképesztő nekem most már ez a történet, amit Budapesten körül és Budapesttel történik, mert hogy azt gondolnám, hogy én ezt nagyon vágom meg, nagyon értem ezt a pillanat uralásának művészetét, azt hiszem, hogy most már ebbe belejöttünk, hogy a nert hogy is kell értelmezni, és nyilvánvaló volt az, hogy Budapest elvesztése, hát az egy olyan falat, ami aztán meg fog akadni rendesen a NER torkán. Fú, ez milyen borzalmas képzavar volt. De hogy a Lánchíddal való szórakozás, az most már nekem nagyon. Igen, most gondoljunk bele, hogy milyen régi történet, ez 10 éves vagy 11 éves körülbelül. Jaj, bocsánat, tudom, hogy mindig én beszélek, de ezt hadonosan fel nektek, azt mondja. De most már én nem lesz poém, mert azt akartam megkérdezni, hogy vajon mikor születhetett ez a cikk, de hát, na mindegy. Egyre több helyen lyukad át a Lánchíd vasburkolata. A híd erősen korrodálódik, de a szerkezet még jól bírja. A megfelelő teherbírás miatt azonban cserélni kell a Széchenyi Lánchíd pályalemezét, el kell végezni a korrodált acélszerkezetek javítását és korrózióvédelmét, a hídsarukat ki kell javítani, illetve a láncszerkezet szorulásait meg kell szüntetni. Ez 2011-es anyag. Na. Akkor történt a felmérés. Ebben javaslatokat is tettek ott a szakemberek, hogy mit, hogy, hogyan és mikor, és úgy tippelték, hogy 2015-re, legkésőbb 2015-re neki kell kezdeni a felújításnak. Úgyhogy Tarlós, ennyibe. Nagy mellénnyel most megnyilatkozgatunk. Igen, és ott minden volt, mert volt olyan, hogy ő 6 év alatt fejezik be, akkor utána levették az alagutat a projektről, visszarakták, tehát hogy teljes kavarás van, ezért furcsa, hogy most azt várják, hogy néhány hónap után elkészüljön. Hát de hogy várják? Nem várják. Hát ugye Gulyás, ez a lényeg, hogy Gulyás Gergely ma a kormányinfón elmondta, hogyha még mindig Tallós István lenne a főpolgármester, akkor egy éven belül elkészülne a Lánchíd. Hát mi ezzel kapcsolatban forgattunk egy ilyen utcaembere interjút, egy ilyen kis mini közvéleménykutatást a Lánchíd környékén, és az volt az érdekes, hogy annak ellenére, hogy mi nyilvánvalóan tudjuk, hogy a Lánchíd az elmúlt 10 évben is rossz állapotban volt, és Karácsony Gergely, aki mindössze fél éve főpolgármester, azért nem biztos, hogy most fél év alatt kellene megoldani ezt a problémát, ha az elmúlt 10 évben nem lehetett orvosolni. Ennek ellenére azért nagyon sok olyan vélemény jött velünk szembe, hogy működik a Fidesznek a kommunikációja. Az, hogy Tallós István ugye megszólalt az ATV műsorában is, beszélt erről a kérdésről, hogy hát eddig ott volt a pénz, és most nem értik, hogy mi történt. Szóval, hogy az emberek egy jó része... Tallós miért ekkora sutja rá? Nem tudom. De neki elhiszik az emberek. Nem, oké, hát na de pont, pláne azért nem kéne. Tehát ha valaki tudja, hogy mi volt ez a kavarás 2011-től Tallós elvtárs, azt azért rögzítsük. Igen. Miért? Tehát neki aztán nem, végképp nem kellene most már kiállnia és a NER-ben megmertőznie. És ugye ez a kettőjük viszonyában való változás, ez azért is nagyon kontrasztos szerintem, mert hogyha visszaemlékeztek rá, amikor Karácsony Gergely főpolgármester lett, akkor utána, mint hogyha lettek volna ilyen gesztusok Tallós István irányába, és mint nagyon megengedő hangnemet ütöttek volna meg a kampány után, és most megint az látszódik, hogy Tallós István azért nagyon erős mondatokat mond, Karácsony Gergely azért igyekszik elkerülni, hogy konkrétan Tallósra élezze ki, ő inkább a Fidesszel próbál harcolni, de hát a napokban megjelent az Azonnalin is egy interjú Tallós Istvánnal, amiben hát, hogy is mondjam, azért keményen fogalmaz Karácsony Gergelyel szemben. Tehát ő valamiért újra érdekelt lett abban, hogy itt Karácsony Gergővel szemben. Tudjátok, mi volt jó abban az interjúban? Mi volt a legjobb számomra? Úgy szakmailag, mint emberileg, hogy Tallós elkezdett teljesen sértődötten mondani valamit önmagáról, hogy hát miféle dolog ez, hogy ilyet állítanak rólam, és nyomott egy hosszú monológot, ahol egy harmadik személy nevében így szapulta magát.
Majd a végén így oda csapta, hogy hát ilyenekre ő nem válaszol, és akkor megígyezte az újságírókkal, hogy na jó, de ezt nem mi kérdeztük, hanem ezt így ön mondja magára, akkor se. Tehát, olyan, mint hogyha egy kicsit megzakant volna, vagy nyugdíjas éve. Na, nem tudom, meg hát kapja a tiszteletdíjat ugye tanácsadóként, nem csinált igazán semmit, és akkor tehát egy kicsit, hogy összelászta magát. Hogy, hát, hogy megkapta a feladatot. Vagy megkapta igen, nem akartam rossz indulatú lenni, de ezt akartam mondani én is, hogy tulajdonképpen lehet, hogy most dolgozik meg ezért. Szóltak, hogy István most már szedd össze magad. Remek, dicső meló lesz. Ami Tarlós úr, ezt már innen lehet látni, nem? Tehát, hogy beleállni azokba a történetekbe, amiket Tarlós hagyott maga mögött, nehogy már. Szóval, igen, és az is külön tetszik, hogy ott van a pénz az egyik zsebedben, de a másik zsebedből meg 150 milliárd forint hiányzó. Na, figyeljetek, ez egy jó kérdés, mert ezt próbáltam én is tisztába tenni így magamban, olvasgatva, meg egy csomó mindent visszakerestem, de nem látok tisztán, megmondom őszintén, nagyon nehéz objektíven tájékozódni, ebből az derül ki. Mi van most Budapest költségvetésével? Van pénz, nincs pénz. Ugye a harci publicisták azt mondják, hogy hát ez maga volt a gazdasági Kánaán, tulajdonképpen Tarlós úgy hagyta maga mögött, hogy tele volt a kassa. Ezzel szemben ugye a másik oldal azt mondja, hogy a fenét ilyen elég komoly adósságokkal, és már 2019-ben is 80 milliárd fölé ment az adósság. Ma erre, ugye ez kettő egymást kioltó állítás, tehát itt valaki nem mond igazat, és akkor ma erre még bedobta ugye Gulyás Gergely azt is, hogy 180 milliárd forintnyi állam kötvénye felett tücsörög a főváros, és hát abból lehetne bármit csinálni. Most akkor mi van? Van pénz, nincs pénz? Én tényleg nem tudtam most ebben igazodni. Ez is egy kicsit talán olyan, hogy így, hogy is mondjam, szóval az embernek a politikai meggyőződése alapján fogja eldönteni azt, hogy melyik valóságba, melyik igazságba hisz. Tehát nekem egy kicsit így ez volt a tapasztalatom, hogy így beszélgettem az ismerősémmel, hogy ki milyen oldalnak a szimpatizánsa, milyen sajtótermékekből tájékozódik, az alapján mondták egyrészt, például nagyon sok vidéki ismerősöm nagyon tájékozott volt a főváros költségvetése kapcsán, és mondták el, hogy itt aztán tényleg nagyon jó gazdasági helyzet van, hát milyen sok cég van, akik itt sok iparűzési adót fizetnek be, és amikor elkezdtünk ezekről az elvonásokról beszélni, akkor így rázták a fejüket, hogy hát ők erről nem is hallottak meg, hogy itt, hogyha el is vonnak pénzeket, akkor a másik oldalon a kormány milyen sokat ad fejlesztésekre. Szóval, hogy itt az a baj, hogy két párhuzamos valóság létezik, és ezek nem találkoznak. De nagyon jó kommunikációs stratégia, mert csak részinformációkat csepegtetek el, nem áll össze a mozaik, és akkor mindenki azt a darabkát emeli ki, ami a számára fontos. Nem tudjuk, mi az igazság. Hát ez tök jó, nem? Na jó, de ez mégis egy eldöntendő kérdés, nem? Hát azt talán de erre lehetne fekete-fehér választ kapni valakitől. De hát nincs szándék. Akár a fővárostól is, tehát nekem nem. Hát de figyelj, az azért mégiscsak beszédes, hogy mondjuk a, nem tudom, az augusztus 20-ai programokra, amire a kormány ugye most azért akar nagyon sokat költeni itt a pandémiás helyzet után, vagy hát még közben, hogy ugye egy kicsit az ország turisztikai élete az lendüljön fel, arra ugye több pénzt költ el, mint amennyit az ország hídjának felújítására ad. Tehát azért ezekből az arányokból azért mégiscsak látszik, hogy ki az, akinek ez komoly ügy, vagy aki ezt szeretné komolyan venni. De abban köztünk vita nem lesz. Tehát amit látunk, kvázi nap mint nap elpattanni milliárdokat ide-oda a NER-en belüli teljes elmebetegségre, a Rogán minisztériumtól kezdve, akár az augusztus 20, ami nem elmebetegség, csak mondjuk azért egy picit nem piszkálja a kedves kormánypárti nézőknek, olvasóknak, szavazóknak, hallgatóknak, a netezőknek az orrocskáját, az a tény, hogy itt most el lettek vonva ilyen-olyan pénzek önkormányzatoktól, egy csomó kisebb önkormányzat is nehéz helyzetbe került. Hát meg fideszes önkormányzat. Egyébként én úgy vettem észre, hogy most nagy mérésben van a századvég, mert nem annyira egyértelmű szerintem ez a tűzijáték fogadtatása, hogy az a csimbum cirkusz, amit ott be akarnak lőni, a csillagos égbe akarnak eregetni, az annyira bejönne mindenkinek egységesen. Tehát én ebben érzek egy ilyen kis... Hát most a kormányinfon ugye az volt, hogy még nem dőlt el. Azt ma ezt mondtam. Na szóval, hogy azért, hogy is mondjam, meg egy kicsit én ebben az egész Lánchíd történetben is azt látom, hogy mind a két oldal igyekszik nyilván itt, nem tudom, politikai hasznot remél tőle, sőt a fővárosban egy kicsit azt érzem, hogy nyilván igyekeznek a kormányból kizsarolni még pénzeket, és itt van egy ilyen politikai húz meg, erezd meg. Az más kérdés, hogy a kormány kezében szerintem akkor is sokkal jobb eszközök, infrastruktúrák állnak rendelkezésre arra, hogy megérezzék azt, hogy nekik ez a dolog, hogy kell viszonyulniuk. Tehát, hogyha ebben lesz valami érdemi változás, az mondjuk nem biztos, hogy a főpolgármester vagy a nem tudom, erről beszámoló sajtótermékek, meg a közvélemény
nyomása, hanem egyszerűen azt megmérik, és azt érzik, hogy nekik most már érdekük ebbe kompromisszumra jutni, akkor fognak adni pénzt, és akkor nem lesz tűzijáték. Igen, meg ugyanakkor az egész a karácsonyék csuklóztatásáról is szól, mármint nem csak a tűzijáték, hanem az ez a felújításkori dolog, úgyis föl lesz újítva, azt mindenki tudja, mert nem fogják hagyni, de addig is kiderülhet, hogy hát lám, alkalmatlan a karácsony, hiszen nem tudják felújítani időt. Na jó, akkor mégis adok rá pénzt, mert ez mégiscsak egy nemzeti jelkép. A tűzijátékot illetően meg az, hogy elkezdődött pár éve egy folyamat, hogy vidéki önkormányzatok azt mondták, hogy nem tartunk tűzijátékot, hanem az idős otthonnak adjuk az összeget, és ez bizony eléggé kedvező fogadtatásra talált. Ugyanakkor viszont meg kell nézni, hogy amikor még voltak tűzijátékok, mennyien voltak ott. Nagyon-nagyon sokan. Tehát valószínűleg van rá igény. És az viszont a karácsonyék részéről nem feltétlenül jó üzenet, ha azt mondják, hogy semmiképp ne legyen, mert akkor megint ők azok, akik elvesznek. Én nem vagyok abszolút tűzijáték ellenes. Tehát én ezeket a mind rendes konzervatívnak tűnő figura, a hagyományokat, meg amiket hozunk magunkkal, meg a történet, tehát én ezeket tisztán becsülöm, és ilyen tűzijátékkal sincs alapvetően semmi bajom. Csak azt gondolom, amikor arról ment itt a sipákolás folyamatosan a kormány részéről, hogy mekkora gazdasági bedőlés van, aztán persze láttuk, hogy akkora gazdasági bedőlés volt, hogy a hotelek meg mindenki így elkezdte kapni a hatalmas pénzeket. Mindegy, tehát erről ment. Akkor nem biztos, hogy szerencsés minden idők tűzijátékát megtartani, nem? Tehát akkor azt mondom, hogy hogy lesz egy szolidabb, mit tudom, x 100 millióért, az is milyen összeg, mindegy. Pontosan. De hogy itt most a nagy izére hatacára. De tényleg szóval, hogy értitek, a pártoktól vontak el állami támogatásokat, igen, arra hivatkozva, hogy mindenkinek ki kell venni a részét a járványhelyzetbe, és akkor most tényleg a másik oldalon egy ilyen nagy kontraszt, hogy megjelenik az, hogy minden idők tűzijátékát, meg háromnapos rendezvényét fogják megtartani. Koronavírus alakú üzék lesznek. Igen, véletlenül pont egyet kéne érteniük. Tehát a karácsonynak sem azt kéne szorgalmaznia, hogy egyáltalán ne legyen. Neki is azt kéne mondani, hogy legyen, de szerényebb, és ugyanígy a kormány oldalról is. Nyilván nem lesz ilyen egyetértés. Aha, na majd meglássuk. Szálasi. Szálasival nem foglalkozunk, jó? Vagy akkor szeretnéd? Annyira létsz alatti, meg gondolom egyébként. Minden téren egyébként dolgot, tehát... Egy nagyon pici moment, csak nekem az nagyon-nagyon tetszett ebben a történetben, amikor kiderült, hogy ugye azért tényleg hibáztak úgymond a fideszes arcok ott, amit tudom én milyen oldalnál, hogy még nekik állt feljebb. Tehát nem az volt, hogy elnézést kérünk, hogy valamilyen elnézést kértek, de visszapirítottak. Persze, bolsevik hozták karácsonyt. Igen, ez a berúgom a szomszéd ablakát, majd átmegyek hőbörögni, hogy lehet ilyen szarhelyre rakni ezt a rohadt ablakot. Én nem tudom, én alapvetően nem tudom, hogy kik dolgoznak a budapesti Fidesz kommunikációs stábjában, de azért azt nyilván leszögezhetjük, hogy az egy elég ismert kép, és egy nagyon gyenge érvelés, hogy hát mi átvettük egy másik mém oldalról, és fogalmunk nem volt róla, hogy kinek a fejére retusálták oda. Tehát, hogy igen, ez elég szerencsétlen dolog azzal magyarázkodni, hogy buta vagyok és tájékozatlan, ezért szóval értitek ezért. Igen, hogy is mondták, hogy mert ők rendes emberek, és nem minden nap nem szálasi képpel kellnek és fekszenek. Igen, csodálatos. Hát kivéve akkor, amikor kipattintják a netre. No. Vezsenyi László lett itt ugye korunk hőse az elmúlt hetekben, napokban. Ugye a vasalódeszkás tanárról van szó, aki tesi tanár, és hát ott bemutatta, hogy is lehet ezt értelmezni, hogy neki tanárként milyen a online oktatás. És hát ez egy jó pofa dolog. Tűnt, de aztán ott a helyi akárki, akinek a nevét nem írtam fel, mert már úgyis múlt idő. Bocsánat, én szándékosan nem akarom megjegyezni ennek az embernek a nevét. Én adás előtt is megnéztem direkt, az egy ne roncsom el, de akkor... Valamilyen József. Igen, Balázs József, azt hiszem. De hát már lemondott. Tehát már... Egyébként pont ezért, igen, tehát igen, most már mindegy is. Pont ezért, mert minden bokorban nő. Hogy egy nevet múlt időben mondani. De úgyis fel fog tűnni valahol, tehát nem hinnem, hogy nélküle maradunk, biztos kap majd egy jó kis gimnázium. Igen, az valószínű puhára esik. Ja, igen. Szóval, hogy ő meg oda pirított, és akkor, de szerintem ezt nagyon jól ismeri mindenki ezt a történetet. Ami ilyen, hát fordulatnak nem mondanám, hogy nyilatkozott egy nagyon rövidet a tanár úr, és azt felolvasom, ezt mondta a Blicknek. Ma már eszemben sem jutna ezt tenni. A média szereplés nem az én világom. Csak egy testnevelő tanár vagyok, aki szeretett volna egy poént csinálni a fészerben levő vasaló deszkával. A feleségem deszkáját nem kértem el, ezt virágtartónak használtuk. Ez egy fontos információ volt. Szóval, hogy én is erre gondoltam egyébként, hogy tök jó, hogy időnként vannak ilyen hétköznapi hősök, és akkor így a politika meg mindenki meg felkapja, meg, de utána ezek az emberek ott maradnak. Szóval, hogy neki az... Mikor már nem lesz média figyelem,
körülötte, meg nem lesz mögötte a köz, már épp majd már egy újabb kis ügyecskével foglalkozik mindenki. Neki akkor is majd dolgoznia kell, megtanítania kell, és ez valahogy nyilván nem csak Magyarországon, de hogy ezek a, hát most én elneveztem őket hétköznapi hősöknek, ilyenkor aztán ott találják magukat a placon egymagukban. Egy kisvárosban, ahol nincsen 50 iskola, hogy esetleg a 49. fölvegye. Én mindig ilyen, hát elrémítésképpen szoktam a Sándor Mária esetével, hogyha még emlékeztek. Persze, szegény, hogy szerintem az volt ennek az ilyen legerősebb szimbóluma, hogy milyen az, amikor valaki tulajdonképpen hát csak így valamilyen oknál fogva megszólalt egy fontos társadalmi kérdésben, ő is tulajdonképpen ez a tanárember csak egy vicces videót akart készíteni az ismerősei szórakoztatására, és hogy őket így bedarálja a nyilvánosság, és aztán, hogy így mi lesz velük utána, hát Sándor Máriáról is, hogy így... Hát ő kikészült szerintem. Igen. Tehát, hogy nagyon, majd ki is csinálták rendesen, ugye hogy mi volt a, nem Bece neve, a nickname, a fekete ruhás nővér, igen. És hogy ő szerintem teljesen, vagy nem szerintem, hanem teljesen visszavonult, és soha többet nem fog valószínűleg a közéletben. És ráadásul miközben nagyon jót akart, és tényleg csak tiszta eszközökkel, meg egy jó figura is volt, minden. És rendesen átment rajta a nyilvánosság. És a tanár úr tényleg... idézett mondat, az pont azt idézi fel, hogy őt megijesztették, nagyon durván megbüntették és megalázták, és erről szólnak ezek a gondolatok is, hogy hoppá, tényleg, és most itt vagyok. Hát meg hogy ezt a konzekvenciát vonta le belőle, ami nem biztos, hogy jó üzenet egyébként a társadalomnak, hogy ma már nem csinálnám meg, ma már nem csinálnám, miközben nem tudom, ti láttátok amúgy ezt a videót, mert aztán közben ugye lekerült ez a Facebookról, de más felületeken még mindig látható. Én az adás előtt végig néztem, és nyilván megértem azt, hogy mi az, ami miatt itt megpróbálták az ő, nem tudom én, erkölcsiességét kikezdeni. Ugye az van, hogy van benne egy ilyen vicc, egy ilyen a végén a sörrel, vagy valami, és hogy akkor emiatt ő, nem tudom, szörnyű pedagógus, ezt találták ki ellene, amivel le akarták járatni, de nyilván emögött meghúzódó politikai szándék volt igazából. Csak azt mondom, hogy az, hogy van egy ilyen videó valakiről, aki igazából az ismerősei szórakoztatására készíti, abból lesz egy ilyen következmény, hogy ő elveszíti kvázi az osztályait, és hogy nagyon nehéz helyzetbe kerül, és utána az a végkövetkeztetés, hogy ma már nem csinálná meg, az nagyon rossz üzenet egy csomó ember számára, hogy igen, akkor látjátok, hogy ő is hogy járt, mert Sándor Mária esete is szerintem egy kicsit ilyen volt, hogy jobb csöndbe maradni, és akkor nem lesz semmi baj. Igen, egyéniség azonnal eltörölni. Hát ez az elünk élő Kádár rendszer, nem? Egy az a, meg ez a házmester tempotja, hát szóval, hogy feljelentették őt. Igen, azért úgy indult a történet, hogy igen. Egy kedves szülő az ugye megtette, amit megkövetelt a haza. Ami még gondolkodtam ezzel kapcsolatban, hogy az egésznek a folyamata az is mennyire ner, nem? Tehát, hogy kiderül, ez is ki se derül, hanem ugye ott helyben csicskáztatják, meg alázzák ugye az érintettet, a helyi nagyember, akinek nem azért feljegyezzük meg a nevét. És aztán, hogy a nyilvánosságot kap a dolog, akkor még így kivárnak, hogy kis hullám, nagy hullám, meg. Amikor látják, hogy már egyre nagyobb a hullám, akkor még van egy ilyen kis dacoskodás mindig, meg így odapirítunk, meg azért is, de amikor még ezen is túlmegy ez a felháborodás, meg a közhullám, akkor aztán gyorsan egy-két fejet így a porba lőknek, és akkor mindig ugyanez a menetrend, bár egyébként lehet, hogy az nem csak a NER-re jellemző, sőt valószínűleg, hogy ez... Viszont ez is egy ilyen tipikus újkádári tünet, hogy a mindenáron bizonyítani akaró kisember, hiába a helyi szinten nagyember, hogy ilyen irgalmatlan túllőve a célon semmisíti meg a tanár urat jelen esetben. Tehát, hogy sokkal szolidabb retorziókkal is kifejezhették volna, hogy ez nekik nem tetszik, de nem, bedarálni, és akkor várva, hogy hát talán rám mosolyognak föntről, hogy megdicsérnek, hogy ilyen önálló van. Igen, ez amúgy nagyon sokszor így elhangzik ilyen magánbeszélgetésekben, ilyen nagyon hardcore ellenzéki ismerőseim mondják ezt, hogy hát ez az Orbán Viktor, meg nem tudom én ki leszólt, meg ilyen. Szóval egészben ez a legszörnyűbb, hogy nem ez történik, csinál. Igen, hogy ők abban vannak, hogy mi az, amit az ember
jónak lát, hogyha ő ezt hallja erről az ügyről, hogy én ebben hogyan cselekedtem. Szóval itt egy picit visszakapcsolva erre a karácsony történetre is, tehát a Magyar Nemzetben néhány nappal ezelőtt megjelent Gajdics Ottó publicisztika, amiben ott nem tudom, Sarathány a főpolgármester a Lánchíd ügy kapcsán, az is. Tehát ez szerintem ez nem a Magyar Nemzet olvasóinak szól, hanem Orbán Viktornak, aki reggelente föl kell, kinyitja az újságot, és ezek az ilyen túlmozgásos figurák ugyanez, hogy nem leszólt neki valaki, hogy ő ezt csinálja, hanem azt gondolja végig, hogy na most engem emiatt biztos meg fognak dicsérni, hogy jól jártam el. És ez az egészben a legszörnyűbb, hogy ebben mind benne vagyunk, vagy nagyon sokan ezt így csinálják. Hát igen, proaktív nyelvcsapásokkal próbálják biztosítani a helyüket a NER-ben, de hogy tényleg ilyen egyébként, hát én voltam olyan értekezeteken, ahol azon agyaltak a közmédiába, és még akkor nem volt ilyen hardcore a közmédia, mint most, de már akkor is azon agyaltak, ott a ilyen olyan kisvezető, nagyvezető, tök mindegy igazgató, hogy vajon mit várhatnak el? És akkor ott olyan hosszasan így ment, hogy és hát mit? Hát bármit, érted? Tehát, 10 millió kriminológus. És látod, az a szép a történetben, hogyha kiderül, hogy túlteljesítettél, akkor meg csak egy kis hangya vagy a bolyban, szevasz. Ja persze, hát ez meg mindig ez van, és akkor meg csodálkoznak. Egyébként a ti Orbán Viktor lenétek, nektek tetszene? Hát nem tudom, én kintám az újságot, és azt olvasgatom, hogy mekkora zseniász vagyok, nekem annyira nem jönne be a dolog. Hát, egy napig azt. Hát nem, valószínűleg tetszik. Azért a lemondás mögött nem az volt, hogy ez az úriember belátta, hogy hibázott. Ebben már inkább volt. Nem, csak ez úgy az alapsztorira. Most mikor volt ugye a szülinap, és akkor boldog-boldogtalan sietett legyártani a maga kis mémjét, videóját, hozzászólását, publicisztikáját, hogy már most korszak van, és stb. Hát láttuk ugye, hogy micsoda termékeny. Én nem tudom, hogy a miniszterelnök mennyire narcisztikus személyiség, de mondjuk, hogyha a miniszterelnök kommunikációs tanácsadója vagyok, akkor, hogy is mondjam, elnézve azokat a figurákat, akik felköszöntötték abban a rémciki videóban, arra lehet azt mondtam volna, hogy ez inkább ne készüljön el. Tehát ez inkább visz, mint hoz kategória. Persze, meg ő, Orbán reggelente szerkesztett tartalmakat kap, tehát nem szörfözgetett. Hogyha a jó érzésű kommunikációs szakember azt mondta, hogy ez az egy ciki, akkor ő ezt nem látta. Hogy mondhatod? Hát látjuk mindig a Facebook posztokban, meg a Instagramon is, hogy miniszterelnök úr, a Népsportot és a... Nemzeti Sport. Egyiket sem most. Bocsánat. Szóval, hogy a sportlapot és a Magyar Nemzetet mindig ott kiteregetve szokott készülni. Hát nem tudom, hogy a Magyar Nemzet, de ez milyen kontextusban jelent egyáltalán meg ez az egész vasalódeszkás ügy. Hát. Én sem olvasom, de az viszont meggyőződésem, hogy ezeken kívül a színfalak mögött azért kis dossziéből oda van készítve az előző napi sajtószemle. Jó, csak közben meg azt hallani folyamatosan, és most nagyon erősen, hogy elégedetlenek a médiával. Még mindig elégedetlenek a médiával, és ezért mindig valamit hozzátesznek, bekebeleznek, elvesznek ugye időnként egy-egy szerkesztőséget. Mert hogy most állítólag az a szél fú, hogy nagyon nem tudják megszólítani a fiatalokat. Egyébként volt is nemrég most valamelyik intézetnek egy felmérése, ami azt mutatta, hogy a 30 alattiak között nem nyerne a Fidesz, miközben egyébként összességében brutálisan erős a párt. Bár azt se tartottam szerencsésnek, hogy bizonyos kormánykritikus médiákban ezt a mondatot emelték ki, mert ez ugye azért ez ennél egy lesújtóbb kutatás volt. És az ellenzéknek, igen. Igen, tehát hogy azért, hogy is mondjam, elég rosszul áll a szénája az ellenzéknek, de értem, hogy miért emelték ki ezt, és valóban ez van, tehát azért a fiatalok körében nem túl népszerű a Fidesz, én látom ezeket a próbálkozásokat, hogy most van ez a Rázs Zsófia nevű hölgy, aki nem tudom én, ilyen áruhás államtitkár helyettesként járja az országot, mert senki nem találkozott még vele nagyjából, egy-két KDNP-s ilyen ifjúsági szervezet politikusán kívül. Őket nehéz lesz megnyerni a... Igen, meg hát, hogy is mondjam, szóval ezzel a taktikával nem is lehet, hogy nem mész oda igazából a fiatalokhoz, hanem hogy így nem tudom, a saját kis szűk táborodnak, meg szimpatizánsaidnak beszélsz. Igen. Szóval elégedetlenek és jogosan, és mivel mindig mindent mérnek, ezzel biztosan tisztában vannak, hogy ez így nem jó, csak hát mivel nem szakmai alapokon csinálják az egészet, ezért borzasztó nagy kanyarokat kell venni ahhoz, hogy előre haladjon a dolog. Jócsként, amit nem értek, hogy ülnek ott a döntéshozók, mit tudom én, Rogán, Habony, teljesen mindegy, ezek a jól ismert figurák, és akkor nézik azt, hogy
csökkent a példányszám, meg egy kicsit így röhögnek rajta, hogy már megint milyen gagyi az egész, amit kijött az Origón, mit tudom én. Oké, és aztán megnézik, hogy itt a 65%-on áll a párt, tehát hogy most akkor nekem ez nem nagyon áll össze. Ezért mindig kicsit kétkedve fogadom ezt a elégedetlenek a médiával a híreket, hogy, mert hogy miközben én dugtam most be, de hogy mit szeretnének még 100%-ot? Vagy, tehát érted? Igen, és akkor pont ezért született például az a Jókor is, nem? Jó, menjünk át akkor arra, igen, mert hiánypótló. Micsoda átketés. Igen, nekem is eszembe volt, hogy hiánypótló kiadvány jelent meg, ugye Jókor a címe, és több mint 2 millió nyugdíjashoz fogják eljuttatni, mert hogy hivatalosan a magyar állam kincstár adja ki, tehát természetesen nincs köze a kormányhoz, természetesen nem propaganda alap, természetesen nem a Fidesz izét fogja nyomatni, hanem tájékoztatni fogja a nyugdíjasokat. Sőt, hát megrendelésre készült, ugye, mert a nyugdíjasok elmondták, hogy a nyugdíjasok parlamentje jelezte ezt a MÁK felé, hogy akkor ki kéne nyomni egy ilyen újságot, igen, és akkor ez is meg is történt. Szóval itt még mindig meg vannak hallgatva az emberek és a különböző társadalmi csoportok elvárásai. És csak hogy az átkötésre visszakössek, hogy látod, hogy nem kell foglalkozni ilyesmikkel, hogy most akkor a példányszám, meg a látogatottság, meg az egyébek. Nyilván bosszantó, hogy ha már ennyi pénzt belöltünk, hogy akkor miért nem hozza a számokat adott sajtótermék, de hát tessék, oda visszük házhoz a Gizi néninek. Ő kérte. Tudom, de ezért mondom, hogy ezt csinálják. És ráadásul jogsértően azt azért hozzá kell tenni. Mert nem, mert ott találtak valami kiskaput, azért a magyar állam kincstár adja ki, mert a mit tudom, milyen izének az alpontjában ott van, hogy a tájékoztatás nem számít izének, igen, és akkor nem kell a személyiségi jogokat, de hanem akkor megkaphatja mindenki. De a Trukán Péterrel készült interjú, az milyen tájékoztatást? Igen, szóval csomó olyan tartom van ebben az újságban, ami nem tájékoztatás. De most úgy tesztek, mintha ezt így komolyan kéne venni. Nyilván ez egy propaganda izé lesz. Persze. Ha meg nem tetszik neked, akkor meg az lesz, hogy nem akarod, hogy a nyugdíjasok is, akkor te nyugdíjas ellenes vagy. Ezt is ismerjük már. Nem, csak tényleg abba kell belegondolni. Ez mennyibe fog kerülni? Azért 2 millió, 1-200 ezeres példányszám, az brutál. Bár azt hiszem, hogy mintha az ezzel foglalkozó újságcikkek is említették volna azt, hogy tulajdonképpen már 2018-ban született erő döntés, hogy ez egy negyed évente jelentkező kiadvány lesz, de tény, hogy most azért így pandémiás helyzetben, amikor ennyi, nem tudom, önkormányzatoktól vonnak el, van egy csomó megszorítás. De hát most van vége a pandémiás helyzetnek, igen, ahogy ezt előre eltervezték, ugye? Hogy május 4-ét is előre megmondták. Úgy aztán pont lehetett most kirukkolni ezzel a kiadványban, ahol elmondják, hogy lám-lám, mennyi mindent kaptak a kedves nyugdíjasok itt a veszélyhelyzet ideje alatt is, és fognak is még, kérem. Nagyon nehéz ezzel az egésszel küzdeni. Tehát én most így megnéztem a legújabb nemzeti konzultációnak a kérdéseit, és hogy azon gondolkodtam, hogy mi vesz rá embereket, hogy ezt visszaküldjék. Tehát, mert ezek milyen, tehát ez igazából ilyen kérdések vannak, hogy szeretné-e, hogy jobb legyen a világ? Támogatja-e, hogy jobbá tegyük a világon? Ugye jó a világ? Igen. Olyan nincs. Nem, az már veszélyes, mert ott már... Nem, hanem hogy hát mit lehet erre mondani, hogy például a idősek otthonában legyen-e erősebb a járványügyi előkészületek, meg a eljárások? Hát persze, nyilván, de hát ezek olyan alapvető dolgok, amikre amivel mindenki egyetért. Hát igen, meg azon, hogy a nemzeti konzultáció amúgy lehetne egy tök jó intézmény. Tehát gondoljátok el, hogy azért mégis ez valahol a szubszidialitás, bár nem szeretem ezt a szót, mert nagyon idegenül hat, de hogy mégiscsak valahol arról szól, hogy az emberek kifejtsék a véleményüket, elmondják különböző kormányzati intézkedésekkel kapcsolatban, tehát hogy itt meghallgattatik a nép, úgymond. De pont ezért, mert ilyen bugyuta kérdéseket tesznek fel, és ilyen rossz módszertannal csinálják az egészet, azért nyilván ez a dolog nem erről szól. Csak a saját szavazótábornak kell, nem tudom, ilyen sugalmazott kérdésekkel bemozgatni őket. Tudod mi ez? Egy nagyon drága közvélemény kutatás. Azt nézzük meg, hogy aki visszaküldi, az velünk van. Pont ez az, hogy nem közvélemény kutatás, tehát nem felel meg a közvélemény kutatás kritériumainak. Csak én de csak úgy értem. Viszont... Képletesen, tehát hogy ez a Fidesz így magának csinálja. Aki visszaküldi, az a mi szavazónk.
Hát igen, de hát de, tudjuk. De múltkor is visszaküldte, és akkor is, ami szavazónk volt. Tehát, hogy ő... Jó, hát én ezt értem, ezt így oda-vissza működik, tehát lehet rá hivatkozni utána mindenféle intézkedéseknél, hogy hiszen megkérdeztük. El lehet mindig mondani egymilliószor, hogy mi olyan rohadtul demokratikusak vagyunk, hogy nálunk aztán a nép hangja az, stb. Ismerjük a koreográfiát, hát most már mióta nyomjuk ezt? 10 éve lassan. Egy az egyben. Hát még az elsőnél röhögtünk, hogy azt látjuk, hogy működik. Amikor volt a rezsicsökkentés, akkor is, hát az biztos, szerintem az annyira nem fog bejönni, azóta is izé. Tehát mindig mindenre azt gondolta volna az ember, hogy na ez már biztos valami izé lesz, valami nagyon mellényúlás. Nem nagyon voltak ezek hát csak miért van az, hogy tényleg megosztó kérdésekben nincsen, mint mondjuk az olimpia ügye volt, a paksi beruházás. Ez kérdése. Ezért mondom, hogy ez nem... Jó, egyetértünk, csak másként fogalmazzuk meg, persze. Igen, tulajdonképpen egy propaganda level, és a Margit néni, ó Istenem, írt nekem a Orbán Viktor. És kb. Ennyiről szól az egész, senkit nem érdekelnek az eredményeket. Hát a X-el ezelőtti nemzeti konzultációt a neten azt ugye így megnéztem, hogy hány szortom kitölteni, és végtelenszer tudtam kitölteni, tehát nem kell semmiféle izének megfelelni. Annyi volt, hogy a kukac legyen benne, így rányomtad a billentyűzetre a kezedet, mintha az egy e-mail cím lenne. Ha volt benne kukac, akkor elfogadta a rendszer, és akkor onnantól kezdve korlátlanul ki lehetett tölteni. De az is tök mindegy, mert minek kamúzni, amikor úgyis nagyon sokan vissza fogják küldeni, hogy, mert azt gondolják, hogy ők most valamit tesznek meg ízé fontosnak érzik magukat, csak... Sok pénzünkbe kerül. Hát igen. Ugyanúgy, ami szintén sok pénzünkbe kerül, de az legalább jó helyre menne, vagy megyeget, mert hogy ugye az egészségügyi dolgozók megkapják a jutalmukat. Nem egészen úgy, ahogy indult. Nem pont azok, és a többi. És de ettől függetlenül az nagyon jó, hogy ők kapnak pénzt. Csak hogy például a szociális szféra dolgozói nem kapnak ebből az 500 000 forintos jutalomból. És hát ez nyilván fáj nekik, de azt mondják, hogy ennél még az is sok, az fáj igazából, hogy próbáltak a kormányzattal szóba állni ez ügy kapcsán, azt le se szarták őket. Pedig, ugye, hát ők tényleg ők is ott voltak az első vonalban, mert ugye a nyugdíjas otthonokban, meg az ilyen-olyan-amolyan intézményekben ott nagyon durván aratott a vírus. Hát itt igazából tényleg ez az értetetlen, hogy a kormányzati kommunikációból is teljesen kimaradtak, és most már az látszik, hogy az elmúlt 10 évben, és nem tudom, hogy az azt megelőző időszakban ez mennyire volt jellemző, de egy kicsit olyan, mint hogyha a szociális szféra az mindig egy ilyen nagyon mostoha szakma lett volna. Mindig, tehát ez egyébként... Igen, tehát ugye, hogy... Csak most 10 év van most. Világra szóló gazdaság, hát igen, volt eddig. Ugye az van, hogy egy előregedő társadalomban a szociális szférának a jelentősége, az igenis megnövekszik, és most a járványhelyzetben is látszott az, hogy ők egyébként nagyon fontos munkát végeznek, és amellett, hogy nyilván az egészségügyben dolgozók ott voltak a frontvonalban, azért láttuk azt, hogy idősek otthonában, a különböző ilyen hospice meg egyéb az idős gondozásban dolgozó embereknek mennyire megnövekedett feladatai voltak, hogy ezt legalább tényleg kommunikáció szinten ismerték volna, de hogy említés se volt erre. Mert akkor pénzt is kell adni szerintem. Igen, csak azt nem tudom, miért nem lehet pénzt adni. Igen, tehát, mi az, ami nem tudom, mekkora összeg lenne. 42 milliárd forint lenne plusz, még. Plusz a 92-höz képest. Na, de hát ezek 10 év is ott törölték a fenekeket az idős otthonokban. Márpedig most, amikor azt a szót meghallja az átlagos 3 bites szavazó, hogy idős otthon, hoppáré, ott voltak a nagy balhék, érted? Ott egyből az van, hogy... Ja, nem lehet jutalmat. Ezeket hogy jutalmaznánk kérdezni? Azt teljesen mindegy, hogy miért, hogyan, mi történt ott. Egyfelől szerintem ez van, másfelől meg az előző példával ellentétben, itt valahogy simán el tudom kézni, hogy valaki föntről leszólt, hogy de adjatok 500 000 forintot. Kinek? Meg mit tudom én? Hogyan? És akkor úgy menet közben derülk, hogy hú, ez sok lesz. Jó, akkor az 500 úgy értve, hogy bruttó 500 gyerekek. Jó? Jó. És akkor utána, hogy a tejfőlárusok kapjanak? Nem, mert azok mégse. Szóval, és akkor így amikor valaki átvette és megkapta tényleg ezt a dolgot, hogy vezényelje le, ennyi van rá, akkor hú, gyerekek, hát nem fog mindenkinek jutni. A gyógyszerezeket felejtsük ki. Aztán, amikor fölháborodnak, akkor na jó, akkor ti is kaptok. Szóval itt teljes fejetlenség van, és ezért gondolom azt, hogy valaki kitalált, hogy 500 az nagy pénz ezeknek? Na, akkor adjunk nekik. És az egészben való az a lesújtó, hogy ahogy megszólították a szakszervezetnek a vezetőjét, és amit nyilatkozott, hogy hát a szociális szférában dolgozók azok úgyse fognak
sztrájkolni, mert hogy elfogadják sokszor a helyzetüket. Tehát tényleg látszik az, hogy a parlamentben vannak ezzel kapcsolatban felszólalások, különböző ilyen politikai akciók, ugye most Ungár Péternek volt valami aláírásgyűjtése ezzel kapcsolatban, hogy ők is kapják meg. Tehát egy ilyen internetes aláírásgyűjtés is, meg az, hogy van néhány parlamenti felszólás, meg cikk az interneten, ez nem az a szint, mint amikor tényleg, nem tudom én, egy sztrájkot be lehetne rúgni, hogy egy kicsit, és itt tényleg nem csak az 500 ezer forintról van szó, hanem ezek a szférák az összeomlás szélén vannak, és most itt egy kicsit az egészségügyben dolgozókat le lehetett dugózni, de a szociális szférában dolgozók ugyanolyan rossz helyzetben vannak, vagy még rosszabb helyzetben vannak. Még rosszabban vannak, és ez valóban ez van, hogy ez ilyen időtlen időkön keresztül is, kormányokon és ilyen olyan irányú hatalmakon keresztül is valamiért ők mindig valahol ott vannak a legalján, úgymond, miközben tényleg kőkemény munkát végeznek, eszméletlenül alacsony fizetésekért. Tehát hát igen, csak hogyha 120-30-40 ezer forintok. Ha a politikának viszont ez a tapasztalat, hogy az elmúlt 30 évben itt igazából nem volt a szociális szféra részéről olyan szintű lázadozás, hogy ez egy olyan társadalmi csoport, aki hát bele lehet rúgni komoly politikai következmények nélkül, akkor velük ezt meg fogjuk csinálni. És amikor arról van szó, hogy kin kell spórolni, akkor azokon spórolunk, akik úgyse fognak balhét csinálni. Ez nagyon jó móka egyébként, meg lehet ezt egy darabig csinálni, csak tényleg egy előregedő társadalomban aztán az lesz az eredménye, hogy nem lesznek ápolók, nem lesznek gondozók, nem lesznek segítők, egy rakás, sőt, mindegyik, vagy majdnem mindegyik ilyen idősek otthonában. Nagyon sok idős ember azért reked négy fal között évekre sokszor, mert hogy nincs egy ápoló, aki meg tudná fogni, át tudná tenni a kerekesszékbe, és akkor legalább le tudnának menni az udvarra. Ilyen apróság akumulik, de el lehet ezzel szórakozgatni, meg ide-oda szavazgatni, csak közben meg emberek nyomorú életet élnek emiatt, de hajrá tényleg. Balázs írt egy cikket most ugye az otthonápolásra, abban meg olyan összegek vannak, hogy csak néztem, hogy havi 1 millió. 900 ezer, igen. Igen. Hogyha egy magánintézménybe el akarod vinni a rokonodat, akkor az a napi 30 ezer, és akkor ezt így fel lehet szorozni. Oké, külön szoba, saját tévé, négyszeri étkezés, állandó ápolónői jelenlét, orvos. Ez nyilván a kínálat csúcsa. Ez a kínálat csúcsa. És az alja, az meg körülbelül a napi 10 000-ért vállaljuk a kedves beteget, de számlát nem tudok adni, tehát hogy ez illegálisan. De akkor az csak beúrik egy-két. Nem, tízezerén már lehet olyan ápolónőt, végzettsége rendelkező ápolónőt, meg tapasztalattal rendelkező ápolónőt találni, aki beköltözik és 0-24-ben végzi ezt az ápolási munkát, plusz elvállalja a főzést, a mosást is. Uh-huh. És akkor egyébként a szállás mellé az étkezést is megkapja. Uh-huh. Ezért a pénzért. Hát az csak 300 ezer per hó, nem? Az csak 300 ezer per hó. Azért érdemes leépíteni a szociális szférát, mert akkor majd erre kényszerül mindenki, és akkor megint kik járnak majd, úgymond jól, hát nem jól, hanem kik tudják ezt megtenni. Ugye? Na. Itt az új magyar hang. Én még ezt nem olvastam, de erre az interjúra nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, ez a hármas interjú. A Karapiát Orsival, Jaksics Katával és Szabó T. Annával az a címe, hogy az asszonynak mégis hol a helye, úgyhogy erre kíváncsi vagyok, mert hát még jó pár dologra. Jakab Péterrel van egy interjú, hát nem menjünk bele a nagy politikába, de egyébként engem nagyon-nagyon érdekelne az, hogy igazából mi történik most a Jobbikban nála mögött, mert ez is olyan, hogy én igyekszem egy diplomatikusra hallgatni, mert az elmúlt hetekben, hogy is mondjam, mi kaptunk némi kritikát azzal kapcsolatban, hogy ezekben a folyamatokban mi tevőlegesen részt veszünk-e, vagy nem. Én egy kicsit, hogy is mondjam, nehezen nézek mindig olyan ilyen politikai szituációkat, amikor különböző sajtótermékeket, tehát most nem tudom, nem akarok ebbe hosszan kibenni, csak nem tudom, hallottátok-e, hogy az ATV-t is bojkottálta most Gyurcsány Ferenc egyik pártársa, Vágó István. Igen. Azt mondta, hogy mert az MSZP-nek a ciki ügyeiről beszámolnak, ugye a Jobbik egy ideig velünk szemben fogalmazott meg kritikus dolgokat. Én azt gondolom, hogy ezek nem szerencsések, és ilyenkor mindig egy belső munkát kell egy pártnak elvégeznie, és egyébként ezek a válságok, amik a Jobbikban most zajlanak, az tulajdonképpen nem a Jobbiknak, hanem az egész ellenzéknek okoz problémát, mert
mert hogyha egy párt ilyen nehéz helyzetbe kerül, akkor az, hogy is mondjam, az egész ellenzéknek a kormányzó képességét, meg szétdarabolását veszélyezteti. Ja, és nagyon jó publicisztikáink is vannak, meg remek riportjaink is, ugye Balázs írta az egyiket, úgyhogy Magyar Hang, és köszönjük, hogy támogattak minket, nektek pedig köszönöm, hogy jöttetek és beszéltek. Mi köszönjük a megkívást.